vendégfellépők, mint például a Makói Magánzeneiskola gitártanszakának növendékei, az Éfoész Makói Klubjának tagjai, valamint támogatóik is színpadra léptek a jubileumi műsor keretében. Tudtuk meg Tótné Székely Máriától, a helyi csoport vezetőjétől, aki azt is hozzátette, igyekeznek minél több közösségi programba bevonni az ifjakat. Régebben ugye nem igazán vitték ki ezeket a fiatalokat a napi életbe, tulajdonképpen majdnem elzárva éltek. Most már nagyon-nagyon sokat járunk ki, színházba járunk, kiállításokra, a városi rendezvényeken részt veszünk, bármi ilyen van, tudatjuk, hogy vagyunk. Az eseményen tiszteletét tette Toldi János önkormányzati képviselő is, aki televíziónkkal megosztotta, hogy hosszú évek óta jó kapcsolatot ápol a makói csoporttal. Én magam, hadd ne mondjam, kéz a kézben kísérgettem több cikluson keresztül őket. Minden karácsony elmaradhatatlan lett volna nélkülem, meg a kis narancsaimmal, vagy ha almát vittem, de mindig valamivel kedveskedtem a gyerekeknek, és cserébe mindig nagy élménnyel távoztam, mert ők is apró kis műsorral tényleg szívbe markoló dolgokat mutattak be nekünk. Farkas Éva Erzsébet polgármester levelét Tótné Balázs Andrea, a Makói Egyesített Népjóléti Intézmény vezető olvasta fel a jelenlévőknek. A város első embere üzenetében hangsúlyozta, nagyon büszke a makói klubra, ahol példaértékű munka folyik azért, hogy a fiatalok teljes életet élhessenek. Az ünnepi hangulat tovább folytatódott egy bál keretében, ahol jelen volt az értelmi fogyatékosok Csongrád megyei érdekvédelmi szervezetének az elnöke, Jenei Klára is. Az alapoktól nem csak szavak vannak, hanem tettek, és ott vannak, és csinálják, és ez a mai napig megvan, és így megy tovább, és ezt látom, hogy menni is fog tovább. Erdei Norbert szintén részt vett a rendezvényen. Nagyon jó kis csapat, nagyon jó összetartozó, nagyon jók a vezetőink, a makói is, a megyei vezető is. A bálon többek között a közönséget szórakoztatta a Maros Tánc Együttes, valamint 80. születésnapja alkalmából köszöntötték Fejes Andrásnét, aki 18 esztendeig vezette a helyi klubot.